Üdvözöllek benneteket ezen a felvételen, egy szerelmi jóslás. Meg fogsz ismerkedni valakivel, esetleg az is előfordulhat, hogy már ismeritek egymást, és valaki visszatér a múltból. Lesznek újdonságok. Hogyan alakulnak a dolgok, megnézzük ennél a jóslásnál. Ez egy általános kivetés, de kérheted ezt a jóslást, hogy megismerkedsz-e valakivel, vagy visszatér-e valaki a múltból. A díjam, mint minden jóslásnál, 4000 forint. Itt a kártyák utalnak a te jelenlegi helyzetedre, itt a szív áll a középpontban, jelenti a szerelmet. Persze mindazt, amit kedvelsz, erre is utalhat ez a kártya. A hivatásodra, a hobbira, a családra, az utazásokra. Ami a szívügy, amikor szívvel, lélekkel megköszönöd ezt, ami úgy történik körülötted. A gondolataidat itt látjuk, és itt ez a koporsó jelentheti azt, hogy te lezársz valamit, egy eseményt, vagy egy kapcsolatot. Ez a koporsó utalhat régi témákra is, vagy egy kármikus szerelemre, vagy valaki visszatér hozzád a múltból. Persze kármikus kapcsolatuknál gyakran tényleg erről van szó. És hogy érzed magad? Itt az utak azt jelentik, hogy te érzed azt, hogy valakivel összefutsz, hiszen a sors utadok kereszteződik. Ez a kártya jelentheti a döntéseket is, hogy valamit lezársz. Itt szív ügyekről van szó, gyakran persze a szerelemről. Elérkezel az élet utadon ehhez a kereszteződéshez, és elgondolkodsz azon, hogyan tovább, milyen irányba, és ez azt jelenti, hogy lesznek nálad változások. És hogyan alakul minden? Itt a hid a háttérben jelent egy átmeneti időszakot, amikor az egyik partot már elhagytad, hiszen itt is látható, hogy lezársz valamit, de még az új kapcsolat, ez az új irány, még nem látható, illetve az irány igen, hiszen jó irányban haladsz, de még nem érkeztél oda. Amit a kép még jelent, hogy hamarosan találkozol valakivel. Ez a kártya utal az időre. A megfelelő időben, a megfelelő helyen lenni, ahogy ez a csillagokban meg van írva. Tehát nem kerülitek el egymást. Itt van egy közös tevékenység. Az lehet, hogy itt nem a szerelemről, a párkapcsolatról van szó, hanem inkább barátságokról, ami szintén fontos. Ez lehet egy közös munka, egy közös hobbi, találkozás másokkal. Itt is látható az, hogy lesz mozgás, lesznek beszélgetések, találkozások. Lehet, hogy ebben a környezetben ismered meg ezt az új férfit, de egy időben előfordulhat az is, hogy valaki még a múltból is visszatér. Itt tükröződik számodra valami, az élet tükröz számodra valamit, és bele kellene nézni ebbe a tükörbe. Azt is jelenti ez a kártya, hogy mások észrevesznek téged, hiszen megvan a fellépésed, a kisugárzásod, te is tükrözöl másoknak valamit. Itt lesz mozgás, előre mennek a dolgok, ez a kártya azt is jelenti, hogy valaki közeledik hozzád. És a lilium jelenti az ártatlanságot, a szép gondolatokat és a szép érzelmeket, a tiszta érzelmeket, tehát megbízhatsz ebben a barátnőben, megbízhatsz ebben a kapcsolatban is. És ez volt az általános kivetés,
egy szerelmi jóslás, kívánunk egy szép napot, nagyon sok szeretettel, Denderra!